Mágikus lebegés, így hívják azt a bűvész trükköt, amit Magyarországon csak egy bűvésztől láthatunk. Stábunk felkereste a pécsi Horváth Barnabást, majd tettünk egy kört a Széchenyi téren, ahol bemutatta legjobb trükkjeit. Így mutatkozott be kameránknak Horváth Barnabás, művész nevén Optimus. Hello, Optimus vagyok! Barnabás fiatal pécsi bűvész. Kedvenc és egyben leglátványosabb trükkje, amikor a Matrix című filmből közismert jelenethez hasonlóan lebeg. Ezen az internetes videón a város fölött mutatja be a trükköt. Kameránknak is bemutatta a látványos mutatványt a város főterén. Ezután elkísértük egy rövid sétára. A járókelők segítségét kértük kártyatrükkök szemléltetéséhez. Arra szeretnék most titeket kérni, hogy elárultok nekem egy nevet. Pap Zsófia. Oké, hogy aláírjátok ezt a kártyát? Azt. Miután a lányok fölírták nevüket a lapokra, Barnabás is ráírta a művész nevét egyre. A lapokat összehajtogatták, és Kiki a sajátját ezután a szájába tette. Ezt mi a szemembe? Történt valami? Nem. Semmi? Biztos? Megmutatom, hogy hogyan került Zsófi lapja a bűvész szájába, ez már szakmai titok, minden esetre a lányokat meglepte a mutatvány. Van tipped, hogy hogyan történt, amit most láttunk? Nem tudom, semmi tippem sincs. mondd azt, hogy stop valamikor, amikor szeretnéd, jó? Én akkor megállok és... Most? Oké, vedd el a lapot, légy szíves, választottál. Megvan? Megmutassam? Persze. Keverjétek bele a pakliba, jó? Ezt a lapot. Bármelyik közöknek keverheti, akárhányszor van, ezt szeretnétek. Ezeknek a fiataloknak két trükköt is bemutat Barnabás. Itt azt az instrukciót kapták, hogy húzzanak egy lapot, tegyék vissza a paklikba és keverjék meg. A húzott lap nem várt helyen tűnik fel ismét. Csinálok egy ilyen legyezőt, és egy picit gyertek velem. Beállok, és figyeljétek. Ez a másik trükk, ez nagyon tetszett, ezt még sose láttam. Az elsőt már láttam Dynamo-tól, ő is nagyon jól csinálta, szinte hasonlóan, de ezt a második, hát ezt tényleg nem is értem. Ez nagyon jó volt. Most, hogy látták, mire képes, ismerjék meg közelebbről Barnabást. Arról faggatjuk, mikor és milyen indítatástól vezérelve kezdett el bűvészmutatványokat tanulni. 8. korom körül tetszett meg, interneten kártyákkal foglalkoztam, meg átnyitottam a radírokat, ceruzákat, és akkor, amikor gimnáziumba bekerültem, akkor kezdtem el tényleg, mint komolyabb hobbi foglalkozni ezzel. Születésnapokon, céges és jótékonysági rendezvényeken is fellép. Azt mondja, volt alkalom, amikor több száz néző előtt tartotta a show-t. Említetted, hogy komolyabb hobbi, ez mit jelent? Csak hobbi, vagy ezt azért ennél is komolyabban lehet űzni? Hát ennél komolyabban is lehet űzni. Fülöp Gyula bá a mesterem, őtől lehet tanulom még. Azért mondom még, hogy hobbi, mert van még mit elsajátítani, de azért nem panaszkodom, és akkor majd felnőtt koromra szeretném ezt így teljes hivatásként. A pszichológia és a mentalizmus az egy másik ága a bűvészetnek, így vegyíteni. És mit gondolsz, ennek Magyarországon van-e piaca? Egyáltalán Magyarországon szeretnél mozogni, vagy külföld is szóba jött? Hát Magyarországon nem nagyon divatos ez a bűvészet téma, de szeretném bevezetni, szeretném majd, hogy megismerjenek, és hogy megismerjék a csoda illúzióját, amit egy bűvész tud nyújtani az embereknek. Trükköket az interneten keres, de profi bűvészektől is sokszor tanul. Amit pedig elsajátít, az saját személyiségéhez igazítja, teszi hozzá.